Én Oliver vagyok. Itt van velem a Fung. Nem, oké, de Fung vagyok, mert úgy nevet. Áron. Anyás sokkal jobb. Na akkor az előző live, amikor aminek az a neve, hogy visszatért Áron 1, visszatért Áron 2, megnézhetitek. Hogyha ide lentre kattintotok. De ne azt izét nézd a leírást, hanem ezt, mert a leírásban nincs semmi. Oda soha nem írok. Szóval... Hűgök valami. Bocsánat. Itt van a harcos társam, a Funga. A Fung fajza. Sziasztok! Biztos. Bocsánat ezért. Veletek. Na, játszunk valamit. Kihívás. Milyen? Nevező. Talált ki kihívás, Minecraft. Nem, oké, legyen. Most ez lesz a kihívás. Most a Fungáronnál lesz a kamera. Csasztok. Na, te kezded. Jó, akkor most nálam van. Gondoltam egy blokkra. Mi lehet az? De megszokva nézőknek. Eljünk le. Igen, de ők A tudják. számot. Na akkor mondd, Lefele. találgasd. Mondj róla valamit. És én majd mondom igen, vagy nem, én mondom ezt. Föld. Mi? Föld. Honnan tudtad? Hát is én mondtam, föld. Hát igen! Füves nagy, nem füves. Azt mondom, füves, és nem füvesre fogsz gondolni, mi? Nem. Nem füves. Nem. Mondta, hogy nem füves. Hanem nem füves. Na akkor most az Áron jön. Áron vagyok. Rúgd meg a nézőknek majd, hogyha kitaláltad. Gondoltam egy De súgd meg a nézőknek. Mondjad. Oké. Egy blokkra, Mondd egy találós kérdést. egy blokkra gondoltam. Tűzblokk. Nem. Erre mindjárt jövök. Semmi. Jó, akkor. Tűzblokk? Most én kérdezek, és te mondod igen vagy nem, jó? Nem. Jó. Akkor folyékony? Olyan, mint a főblokk. Olyan, hogy gondolj. Gyapjú? Nem. Víz? Nem. Sokféle blokk van. Skeleton? És csont? Nem. Futóhamok? Nem. Nem tudom. Te vagy a kezdve? De hát mondd egy kezdőbetűt. Gyö. Gyapjú? Nem. Gyé. Agyag? Nem. Nem tudom. Gyém. Az mi? Gyém. Gyémánt? Igen. Yeah! Én jövök! Legyen, mennyi kérdést szabad mondani? Mondj egy valamennyit. Majd legyen 6. 6-ot szabad mondani. Jó. Na, jó, most csukd be a füled. Csukjon be a füle. Igen, csukd be! Ez most egy dolog lesz, egy mod, jó? Jó. Jó. Mód. Igen. Modot mondtam. Skelly. Milyen Skeli? Skelly. Ezt úgy mondtad, mint az Erika, így nézd, hogy Skeli. Ilyen volt. Hát inkább ne ott legyen. Hanem túl sok. 5. 4. 4. Ha, de így ne ilyen izét tudod. De mondjad már, hogy mi az a kérdés. Én jövök. Jaj, mondjad, hogy milyen modot mondtam, hát már én is elfelejtem.
Mondj egy modokat. Most modokat kell felsorolnod. Honnan tudja? Én nem teszem be. Amiben, valamelyik módban van valami. Hát de mi? Van dinoszaurusz, van benne morf, meg mit tudom én, meg van benne dinárboner, meg papejű, meg van benne mit tudom én. Jó, inkább más kérdezek. Inkább mást. Ja, hogy De menj arra, és... Zombi. Így mondhatod. Ez most egy mob. Na végül. Ez egy mob. Ez egy védlőlény Minecraftba. Skeleton. No. Nem? Pók. Nem. Zombi. Hol? Igen! Harmadikra. Na, hogy bevettem a gyógyszermet. Áron beveszi a cukorgyógyszert, mert az Áron cukorbeteg. Most nézzétek a funkfajzatot. És nem tartunk egymás mellett. Meg, te is. Te jössz, én mondtam előbb. De nem a... Négy. Jó, most, jó, igen. Most ez, nem súgtad be, hogy ez most volt, ezt kérdezem. Le, várjál. Várjál, hogy nem találok fel. Mód? Ez egy modpack? Várjál, mi volt az a neve, amit mondtál? Az előzőre. Morf? Nem. Dinárboner? Azért. Morf! Vagy a gorén? Nem, amelyikben volt az a izé. Mi? Mondj valami! Zombi, mi a neve, várjál? Vannak skeletonok. Mob! Na, az a. Mob. Ez egy mob? Aha. Várjál, nem süktön meg. Oké. Gombatehén? Nem. Malac? Nem. Nem. Ez egy szörny? Nem. Ember. Steve? Hirotány? Nagy! Hát nincs több kérdésem. Ami barlangokban vannak. Zombi. Akkor már nincs több kérdésem. Bo. De oda menj, mert ott a kamera. Bo. Szó. Boszorkák! Igen. Nem tudtam. Na, a hatodik. Nem tudom, négyet szabad is. Most én mondok egy olyan nehezet. Menj oda, menj hátrébb is. Jó. Mondjad. Hát mire gondoltál? Ez egy mod. Ez egy mob. Mob? Igen. Na. Legyél már csömbben, live-ot csinálunk. Légy szíves. A gombotehém. Nem. Mara? Nem. Tehém? Nem. Ott a kis tota. Skeleton zombi! Izé, pók! Lejárt a válaszod. Ender's Dragon. Angela. Ez az Enderben van. What the fuck? Lesszus. Te jössz. Bocsánat kérek ezért. Zsákának a hülyek aludtak. Most ide mond majd. A hülye nyelvbe adjunk mondanék. Cenzurázni kell, haver, meg YouTube-ra felrakjuk. Menj már ide a kamerához. Lehallottam a nyelven. Nem tudom, hogy most egyet se. Várjál. Akármi lehet, amúgy ma Minecraftban van. Amíg az Áron kitalálja, Már addig... megvan. Ja? Oké. Mód? Amit a Minecraftban szoktak építeni. Olyan építmény. Ház? Azt
tudnak benne építeni. Szobor? Várjál. Igen, ház, bocs. Ház? Aha. Társulat. Na akkor most én mond. Bocsánat. Most egy kis reklámszünet következik. Ön is unja már, hogy a kerítése nagyon fasza. Ezért adja meg a Segdisza 2000-et. Ma csak a Tesco-ban üzletes áron. És vegyen hozzá egy kis hülyet, mert már akciós. Jó, sziasztok, visszatértünk. Jó volt a reklám? Ezt tudom, hogy jó volt. Na akkor, ki jön? Én? Jó, akkor felén fordítom. Egyébként bocsánat, hogy ilyen szar videós vagyok. Na jó, ez nagyon-nagyon nehéz lesz. Olyan vagy, mint Benny Boma. Miért? Olyan videós vagy. Nem vagyok olyan. Hát én nem mondom azt a Five Nights at Freddy's-os Five Nights at Freddy's. Na. Jó, találj! Én már besugtam! Na. Na. Ez egy ember. Steve. Nem. Milyen neveket mondtál? Herobrine. Van még a Cebelian, de videós. Most videósnál kecsorolok. Dagi Andi, Zséda, Na, jöjjön, az jó. De nem találd ki. Most mondhatsz 4 videóst. Vagy nem kötelező, meg a Notes, azt nem mondtam. Melyik? Most már 3 lehetőséged van, szóval úgy kell, hogy 3 lehetőség van. Dagi Andi. Nem Dogi. Egyébként Dogival fogok találkozni, aki szeretne velem találkozni, Budapesti Playten ott leszek. És a Lego kiállítás. Jédom! No. Ajja, akkor menjünk. Csirke! Egy csirke van a padlómon! Ezt ne nézzétek, ez nagyon undorító. Mi? Nagyon undorító. Mi? Mindjárt is jugom. Vagy csapja. Gratulálok! Most reklám következik. Ön is szeretné az új tyúkokat? Hagyják meg a Tesco-ba. Ajándékba kap 2 kocsit. A kedvezéses áron. Áram, mondjál, milyen volt, hogy amikor megvette? De milyen volt? Meg akart baszni egy tyúk, úgyhogy ne vegyétek meg. Vegyék meg! Ne vegyétek meg! Meg akart dugni. Ma csak 990 forintért a Tesco-ba. Mondja meg, Vas! A táncért táncos.